reggel, sziasztok, én Johannám vagyok. Most reggel fölkeltem és láttam Facebookon, hogy elég nagyot mentek azok a képek, amiket tegnap kiraktam arról a koncertről, a fellépésemről, ami Kazincbarcikán volt falunapon. Nem igazi. Tehát az egész egy fürdőszobába kezdődött, itt a fal másik oldalán, és ezek 100%-ig AI generált képek, amiket a Leonardo AI-jal csináltam, és amiket most meg is fogok mutatni, hogy hogyan. Tehát itt vannak azok a képek, így ezek. Úgy kezdődött az egész, hogy csináltam először egy csomó fényképet a fürdőbe. Tehát így ezeket. Majd elkezdtem tréningelni ezt az AI modellt. Tehát, hogyha beléptek, ez a kezdőlap. Biztonság kedvéért én azért előfizettem rá 1 hónapra, ami körülbelül 10 font volt, tehát nem egy nagy összeg, csak kipróbálás szinten, nem akartam az ingyenes verzióval szórakozni. Na, tehát ez a kezdőlap, és akkor itt van, hogy Models, Training. Innen rámentem arra, hogy Datasets. Itt vannak ez a 3 modell, amit tegnap szórakoztam. Ezeket azért csináltam, mert a The VR-nak nagyon jó thumbnailjai vannak YouTube-on, és kíváncsi voltam, hogy ők hogyan csinálják, és én is szeretnék majd a jövőben hasonló thumbnaileket az én YouTube-omra, és azért tréningeltem be ezt a modellt. ChatGPT-től megkérdeztem, hogy körülbelül mivel lehet ezt csinálni, és feldobta ezt a Leonardo AI-t, a Midjourney-t, meg még 2-t, arra már nem emlékszek, és úgy döntöttem, hogy ennél maradok. Na, de hát akkor azt hogyan csináltam? Itt van, hogy Train New Model, Karakter, Next, Create New, hogyha újat akartok csinálni. Ide beírtok akármilyen nevet, tudom én, Sanyi, akármit. És ide 0-50 fényképig feltölthettek képeket, profilképet ajánlott. Én tegnap csináltam 21-et, azt hiszem, és abból csinálta meg az AI, amit kiposztoltam Facebookra. Nagyon egyszerű, hozzá kell adni, itt vannak ezek a képek, kijelölöd, megnyitás, itt szépen egyesével feltöltögeti őket, kész is van, majd rámész arra, hogy Next, Name, New, a modellnek a nevét beírod, Sanyi 2 legyen mondjuk. Ide a descriptionbe, leíráshoz egyelőre nem kell beírni semmit, de hát beírhatsz akármit, mondjuk. Tökéletes. Advanced Settings, és akkor én ezzel a Flux Dev modellel csináltam, de csináltam egyet ezzel a Kino XL-lel, ez egy kicsikét ilyen mozis hatás ad az egész képnek, viszont az arcot nem találja el. Majd mutatok róla példát, egyáltalán nem találta el, de a ChatGPT ezt ajánlotta, de én inkább maradtam ennél az alapbeállításnál, ennél a Flux Devnél, és akkor Element Lora, karakter, nagyon jó. Start Training. Hogyha erre rányomsz, de most nem fogok rányomni, körülbelül 30 és 50 perc között, én azt hiszem olyan 40 nem tudom hány percet vártam, mire megcsinálta, addig lementem kajázni, meg ilyenek. Tehát ez eléggé hosszú idő, nem számítógép, nem laptop függő, hanem maga az AI program, ahogy dolgozik. És akkor megkapod ezt a képernyőt itt, nyilván, hogyha először csinálod, akkor neked egy ilyen processz lesz itt, és itt a zöld pipa helyett, itt így homokórázni fog körbe-körbe, ami kész nincs. Majd, amikor kész lett, kapsz a telefonodra egy e-mailt, hogy kész van, és akkor meg is tudod nézni. Tehát ugyanígy kizöldül ez a pipa, view, és megkapod ezt a felületet itt. Itt rányomsz arra, hogy save, elmented, oké. Na és most jön a funny part, rámész arra, hogy generated with this element, és akkor ide berakja neked a betréningelt modelledet. Type prompt, nagyon egyszerű, amit akarsz, ChatGPT-vel legenerálod a promptot. Én ezeket ma csináltam, de hát hagyjuk. Nekem itt van ez a prompt, amit tegnap hozzáraktam, ezt is ChatGPT-vel legeneráltam, leírtam neki nagyjából, hogy mit akarok, de tényleg csak poén kedvéért, mert így már este volt, és már így eléggé pihent volt az agyam, lett ilyen kép is. Nem nagyon adja. Na és akkor itt van a prompt, itt kiválasztottam ezt a Flux View modellt. Tegnap próbálgattam még itt azt hiszem ezt is, ezt, meg ezt, különböző eredményekkel, és egyik se találta el az arcomat, tehát például itt van ez a GPT image, egyáltalán nem hasonlít rám. Akkor itt van ez a Leonardo Lightning, hát itt azért újakkal vannak problémák. Tini ninja teknősök. Akkor itt van egy ilyen zombi apokalipszis, körülbelül. És akkor itt, mondom, próbálgattam, ez már más. Hát ja, itt is meg hogy
alsó ajkam van, mindegy. Tehát én úgy döntöttem, illetve azt találtam a legjobbnak, hogyha ezt a Flux Dew modellt állítom be. És itt a style-t pedig arra, hogy Dynamic, itt értelemszerűen, hogy állított négyzet vagy fektetett képed legyen, méretek, hány képet csináljon, és ennyi. Ezeket itt nem is állítottam, azt hiszem. És itt van, hogy mennyi tokened van. Alapból, hogyha előfizetsz a legalapabbra, akkor kapsz 8005-öt, és 4 képnél, itt mutatja, hogy 39-et generál, vagy illetve von le 2 képnél 20-at, teljesen értelemszerű. Rámegyek erre, mondjuk legyen most 4 kép, ugyanebből a koncert feelingből, kíváncsi vagyok, hogy most mit fog kihozni. Most feláldozunk 39 token. Elég rövid idő alatt megcsinálja, körülbelül 40 másodperc a 4 fénykép. Annyi se. Na nézzük. Gyerekek, teljesen hivatalos. Azaz. ez nem. Na, szóval ez volt a Kazincbarcikás falunap tegnap. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, akkor szokás szerint like, ha nem tetszett, dislike, feliratkozás, és akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok!